fazékat minden. Kis csizma, nagy csizma, csikorgó, hóval jár, piros kis orroddal színegét foghatnál. Kis bunda, nagy bunda, kell már a szőrkucsma, ópaplan sző a tél, medvére, mókusra. December deret fúj, december fagyot hoz, a világ mégiscsak ünnepre harangoz. Hangadó alkonyban, csillagdú faágon, meglátod egyszer csak, itt lesz a karácsony. Születtem egy téli napon, ócska fazék a kalapon. Lehet, hogy én hóbor vagyok, szemem ragyog feketén, orrom répa, kiáll lép a kerekképem közepén. Víg a világ, semmi gondom, én vagyok az úr a dombon, rám szemek kerekednek, tetszem én a gyerekeknek. Csak a varjuk árog egyre, ő nincsen megelégedve, hogy a formám kissé bufog, ó, hogy vinnék el az ufók, bizony domború a mellem, kifogásom nincs ez ellen. A hasam se kicsi, nos, egy hóember így csinos, sőt nagy titkon abban bízom, havazáskor tovább bízom, azt súgja a szél, még én lefogyok a tél végén. December a várakozás hónapja, a karácsony előtt 4 hét advent időszaka. Lélekben is a karácsonyi ünnepre való felkészülés ideje. Tudjuk jól, hogy a karácsony eredetét tekintve keresztény ünnep. Ilyenkor Jézus születését ünnepeljük. Mára az egymás felé fordulás, a szeretet és egymás megajándékozásának ünnepévé is vált. Adventi vasárnapokon családi baráti körbe készíthetünk közösen apró ajándékokat. Meglátogathatunk idős beteg rokonokat, ismerősöket. Kedves szóval magunk készítette ajándékkal érkezve, szeretettel látnak majd bennünket. Amikor megszülettem, mindenki nagyon örült. Előtte egy burokban laktam, anyukám hasában, a szíve közelében. Az egészben az volt a legjobb, hogy mindig hallottam a szíve dobogását. De a világ, ahová megérkeztem, nagyon furcsa volt. Meglepődtem, megijedtem, ordítottam, ahogyan csak a torkomon kifért, és csodálkoztam. Mert addig sosem sírtam, de akkor egyszerre egészen jól tudtam sírni. Aztán úgy pólyástól oda tettek anyukám mellé, és újra hallottam a szívdobogását, megnyugodtam. És akkor történt valami, ami eddig még soha. Anyukám megszülett, és azóta én is örülök, hogy megszülettem. Amikor utoljára mentünk óvodába, mindenki nagyon szeretett minket, és mi is nagyon szerettünk mindenkit. A búcsúzásnál az óvónéni megsugatta a fejemet, és azt mondta, hogy repül az idő, mintha csak tegnap lett volna, hogy anyukád idehozott. Emlékszel? És én emlékeztem. Pontosan emlékeztem az első napra, és ennek nagyon örültem, ami azt jelenti, hogy már nekem is van emléke. Pedig azt hittem, hogy emlékünk csak a felnőtteknek van. Van, amikor szeretek iskolába járni, és van, amikor nem. Amikor Ági néni olyat kérdez, amire senki sem tud felállni, csak én, akkor szeretek iskolába járni. És akkor is szeretek iskolába járni, amikor Ági néni felemeli a füzetemet, és megmutatja a többieknek, hogy látjátok, így kell ezt ügyesen megcsinálni. Szóval sokszor szeretek iskolába járni, de van, amikor nem. Olyankor nem szeretek, amikor véletlenül nem arra figyelek, amire kell, hanem arra, ami jobban érdekel. És az Ági néni rám szól, hogy elnye, Bianca, már megint nem figyel. Az Ági néninek ugyanis egyáltalán nincs igaza, mert ha én véletlenül nem figyelek, az azért még nem már meg azon kívül Szabinának hívnak. Csak 5 éves voltam össze a Biancával. Tanulni kell a téli fákat, ahogyan talpik húzórása.
tanulni kell a nyári felhőt, a lobbanásnyi égi erdőt. Tanulni kell nézetni jót, jegenyefát és űrhajót. Hétfő, kedden, pénteket, a szavakat, mert édesek. Tanulni kell magyar és világul, tanulni kell mindazt, ami kitárul, ami világít, ami jel. Tanulni kell, szeretni kell. Nem tudom, hogy lehet szeretni mindenkit, például anyát, meg apát szeretem, meg a nagyékat is, meg Marcit, meg Esztert is, főleg ha bújócskázunk a szekrényben, vagy eldugjuk a vendégek cipőit, és sose találják meg őket. Különben meg, ha én szeretnek, akkor az nem is biztos, hogy visszaszeret. És mire jó az nekem, ha csak én kérek meg mindenkit csokoládéval. Ha csak mindannyian az én bőcöm ülnek. És ha csak én cipelem az iskolatáskájukat. Ők meg azt sem tudják, hogy nekik is szeretniük kéne engem. Mennyi-mennyi pillereked, mennyi-mennyi pilleszál, hófelegek sűrűjében elaludt a napsugár. Fenyőerdő sűrűjében felze csattog, ágsugok, karácsonyban bólogatnak a hósipkás hercsúcsok. Édesanya, a sajakba most díszíti fel a fát, a ganyazős diótterem a friss gyanta szagúán. Hintázik a fenyőrtoboz, mintha szól a csingiling, karácsonyban a pocinke az ághegyből betekint. Erdőnek völgyéből zöld fenyőfát hozna, csillagsugaráló csenget szúszót lopna, szőrnek az angyalok, hó, pihe karácsony. Fehér, holdfény színű bársony puha álmod. Szívázik a csillagszóló, éreglő, hogy pásztorul.
Este a holcsüt, reggel a nap, éjjel a fűnő, nappal az ab. Nyáron eső hullik, télen a hó, de éjjel-nappal, télen-nyáron léte mindig jó. Mert minden zsák elszakadt, tél és nyár is elszaladt. Félted, kincsed, elveszíted, csak amit adtál, az marad, csak amit adtál, az marad. Kívánok én hitet, kedvet, szeretetet, hű türelmet. Utakhoz fényt, csodát, álmot, békességes boldogságot. Magyar szót és égre kéket, emberarcod, emberséget. Verseket, célt, igazságot, baltold, erős, jobb világot. Tekintetet szembenézve, éjt meg nappal, soha félve. Kiszogásos tiszta csöndek, és mosolyban minél többek.